Na! Ó, hát ez sima. Ja. Új is Franciaországba fog esni, meg Suzukába. Új, ja, nincs van. Meg majd Monakóba esett egyet. Aha, a spoiler lenne. Aha, hú, de hátul vagyok. Én is. Ja, hát nem vagyunk elő. Albon. Ó, külső ív, ez az. Ja, Albonnak az a 25 pont, az még sokáig be fog figyelni. Gábor? Az idióta. Oh, mi a fasz? Ez mi az anyám volt, gyerekek? Kezdjük előről, de ez kurva nagy volt. Magnus nem volt amúgy. Miért kezdjük? Most mi van? Ez így sokkal bulim, hát innen nehezen. Hát innen semmi nem lesz, csak mondom. Semmi nem lesz, dehogy nem. A semmi szárnyam nincsen. Nekem sincs, csodálkozom, hogy van kerekem. Dani, te hogy úsztad meg? Hát én direkt lefékeztem és vártam. Mi nincs SC ilyenkor? Nem tudtad, hogy fékezni kell. Mert nem akartam egyáltalán belétek szállni, ugye, rögtön az elején. És én direkt így elengedtem mindenkit. Engem amúgy az Magnussen volt, amikor engem akart kilök, mizé meg rám húzta. Azért ne nullázzon mindenki, kezdhetünk újat, nekem nem gáz, 14. helyen vagyok, nem vagyok elő. Nullázunk. Micsoda? Csak nem nullázunk, 85%-on vannak. Végig megyek közben. Én amúgy is kurva gyors vagyok, úgyhogy... Főleg így, hogy most kilökött Leclerc a francba. Vagy nem hát tudom, én biztos nem rakok föl közepeset, basszus, hát ez itt nem megy végig a közepes, ez nem az a pálya. Nem azt akartam mondani, ami vizét, keményet. Na jó, akkor legyen fehér. Egy dobok föl, hogy fehér, ez az kész. Nem sokkal vagyok amúgy előttetek, és teljesen ki van melegedve a gumim. Fettel úgy betette nekem, hogy halál. Hát azért sokkal előttünk vagy, én most melegedben. Leclerc is jött ki. Hát jó, basszus, majdnem a fal. Én is nyugodt. Üntél van, azt most mondom. Tudom, hol kell lefékezni. 10 másodperc van előttem a 14. Gábor, csináljátok már! Kijöttem előtted, azért nem csinálják. Igen, hát. Eladjunk. De mi történt az elején? Ezt nem értettem. Magnussen belé, izére betettem elé, és ő rám húzta. Én annyit láttam, hogy ott törik minden. Igen, én semmit nem láttam előtte, megálltak satúra, és így dírt elébe mindenkit. Hát ez érdekes. Láttam úszolni gyorsabb tempóra, és aztán egyszer csak megálltatok. Levi 25-re van tőlem, és én most értem utol a Bottaszékat. De Levi tőlem is 25-re van. Tényleg? Hát 7-re van Leclerc, és nem tudom Leclerc mennyire van Levittől, kb. 7-re van kb. Hát te vagy tőlem 5-re. Én megy, jövünk még előrébb. Meg amúgy nem olyan nagy baj az anyanak egy kis előny, mert azért a VB az még így érdekes lehet a végére. Ja. De ez nagyon kemény volt. Annyit láttam, hogy ott törik minden, de egy román. Semmit nem láttam, nagyon durva volt. Hú, ez a fehér... Látom Gábor, hol megy meg, Peti. Ez a fehér szörnyű amúgy. De csúszik! Nagyon csúszik. A fehér az nagyon rossz. Az alkalmatlan minden pályán. Ó, és jó, megcsúsztam itt ezen a szokásoson. Ó, gál, itt van előttem Levi. Ja, megforgott a fehér. Gyere, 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 nem megyek vissza még. Fasza. Gyere, gyere, gyere. Tényleg infos. Úgy, menjünk. Szörnyű ez a fehér gumi amúgy, de tényleg. Ez nagyon rossz. Mondjuk szerintetek azon gyerek, hogyha most kijönnék egy sárgáért? Nem. Szerintem semmit. Nem. Szerintem várjuk, várja, így lemaradtál Gáborról, mi a szar? Hogy ez Magnussen? Az Magnussen. Ez Magnussen. Ha Levi tudsz menni Gáborral, akkor várjuk meg, amíg kimennek a bunkba, aztán majd meglátjuk, hogy ez mennyire mint a szárnyam azért. Ja. Narancssárga. Akkor hát is, akkor... hogy úszt. Tudja a franc. Hát figyelj, azt mindenképpen várnak, hogy kimennek-e, mert hát... Tehát ha végig egyszer kimész a boxba, akkor biztos nem szerzel pontot, az fix. Na, ezért hát, megyek ilyen szarul. Mindkét szárnyam kimen, sárga. Csak egy pontért van értelme már. Mindkét szárnyam sárga, azt faszom. Ja, de nem jelezte ki. Tök idegesítő.
Ja, azt tudom. Állandóan ezt csinálja, ezt nagyon idegesítő. Rá is raktam, hogy no, ne cserélje le. Azért annyira nem vagyok lassú, hogy Gábor, így másodperc. Mondjuk 2/10 mentél csak jobbat, de ja. De szarkör volt, egy csomó hiba volt benne. Az enyém is tele van hibában. Milyen idő? 23-8. Hát nekem is annyi volt eddig a legjobb köröm. Úgyhogy akkor nem mentek sok jobban. Hát fehéren nem is fogunk. Anyádat! Jó kis erres megint viszi. Majdnem kifaradt a stról. Az erres az fogy, mint az állat. Ja, én lóba megyek kb. Egész futamon. Hát én médiumban vagyok és 54-en. És jó, most 57-en, mert felment a féktelen, de... Hú, de nagyon nincs gumim már. Azt a rohadt, 45%-on van. Ötödik körben? Azért maradok mondjuk. Ja, úgyhogy nem nagyon fogok menni. És ezek DRS-ben úgy megelőznek, mint a szar. Albon is, meg Stroll is. És Albon kiforgat. Semmit nem közeledek Leclerc, mert mindig 7,4-re van. Ezt akartam mondani, hogy rohadtul nem jövünk rá amúgy. Hát én kimegyek a boxon, mert semmit nem tudok már csinálni ezen a pályán. Hát, ha ezért alá vágsz egy pár embernek. Hát én még amúgy mindig Leclerc előtt vagyok. Mert mindenki visszaelőzött. Leclercnek volt valami büntie. Rohan. Gyorsabb, mint én. Ó, Gábor, na ez most egy atomkör volt, mert az enyém meg egy... Na, most mentem ki. Csak én mentem ki, meg még két ember. Ki az a kettő? Azt sem mindegy, de Russell meg Grosjean. És ők vannak előttem. Nem két atompilóta, az biztos. Na, Gábor, most értél be? Aha. Hallod? Hát nem azt mondom, hogy meg lesznek, de fél Leclerc itt van mögöttem 3 másodpercre. Jó, de Peti még előttem van. Hát azért mondom, simán utolértek még engem is. Dehogy. Hát látom, mivel, hogy most nem vagy túl tudás. Olyan, amit Kubica csinált velem, azt csinált velem most Magnussen. Én még tökre ültem magam, hogy milyen kurva jól elkaptam a rajtot, és utána látom, hogy már ott borul minden, nem mondom ezt. Ugyanígy a kockán megyek. Úristen, mennyien jönnek ki. Na, darabos. Vettel, Räikkönen, megvannak. Nem jöttem van előttem. Még egy értelmes kör, 23-6. Hatod bír a lágy. Hát, ezek szerint kávé. Aha, Peti, sok embert előztünk meg. Hát rengeteg. Itt van mindenki. De amúgy, hát ha utolérjük őket már. Utoléritek, bár nem tudom. Én most vagyok a 12. helyen. Látom, ott egy egész kupac. Igen, de ezek rohadt messze vannak. Anyádat, Kubica, te rohadék. Vissza is csúsztam a 15. helyre. Úgy kilökött, de jóval gyorsabb voltam. És kezdhetem előről. 10 másodpercre vannak, Gábor. Á, nem hiszem el. Van még 10 kör ezzel együtt. Nem tudom. Úgyhogy ők sárgán vannak, mi meg fehéren 1 másodpercet fogunk hozni körönként minimum? Hát, ilyen a leggyorsabb kör, amíg azt nem veszik el tőled, addig nem gyorsabb nálad még a Ferrari se. Még a boxba most jönnek ki. Én most már pontszerző vagyok. Most már nem. Most már nem, mert kidobtak már megint. Ezt nem hiszem el. Annyira undorítóan mennek. De ott vannak rohadt sokan, tényleg, Gábor, itt vannak, nem messze. Látod? Látom, ilyen. Kubica annyira rosszul megy, és annyira föltart mindenkit. Az lehet, nem baj. Ja, csak hogy emiatt én belerongyoltam Gászlőbe, és piros a szárt. Basszus. Fú, de meg kéne előzni ezeket itt. Végem van. Sárga, úristen, mi van ott? Végem van. Dani! Az meg, bocs. Safety car, gyerekek! Oh. Safety car. Peti, te jöttél belém és 15 másodpercet kaptam. Mi, tényleg? Aha. Azt nem, azt levonjuk. Jó? Tök mindegy. Nem jövünk be, Peti? Egy normális gumi? Nem,
nem megyek be, hát szerint 11. vagyok, én ilyen a fehérrel előzgetek még. De te mehet? De ahogy megyek. Nem hiszem el. Júj! Bocsi, lement a delta pészem, mint az áll. Elkezdett hisztizni. Mondom, ja. Itt van a vonal, itt fogok büntit kapni. De nem, még mindig tart, még mindig van delta pész, és nem tudom miért. A safety car felelős tette a dolgát. Te voltál Levi? Én voltam, beforgottam Giovinazzi elé, és nullára fékezett. Mi a szar van itt? Mi a szar? Megelőzzük a safety car, de miért? Csopjon a speed, hagyjál már. Fú, nagyon ideges vagyok. Itt vagyok, Stroll mögött. Gasly addig szórakozott, addig előzgetett lehetetlen helyeken, hogy kiforgatott a francba. Azon csodálkozom, hogy ott nem kaptam illegál overtake-et, Dani. Nem tudom. Én is megelőztem ott mindenkit. Nekem viszont nem lesz pontunk. Nekem nem lesz. Így még lehet. Piros? Nekem piros a szárnyam, meg minden. Dani, te lehet, hogy menj ki a boxba. És akkor letöltöm a büntit, meg minden. Aha. És fel is érsz egy pirossal, az még sima. Akkor elég gyors. Piros, pirossal végigmész. Baszik, az előbb ki kellett volna menni. Most is kimehetsz, ebbe a körben nem megyünk olyan lassan, mert még nincsen safety car előttünk. Én sárgát csaptam föl, biztosan. Még két kör tuti megyünk. Igen, annyit simán. Bocsi, csak nekem kettőt, ennyi a delta, srácok, én nem tudok gyorsabban menni. Rájtjön, hogy lepikelett előttem. Hogy lehet az? Na, végre elvett a rohadt deltát. Ja, most vette el nekem is. Nekem ilyen 2/10 volt végig. Jó, végre. Kezdődött. Hát azért, Dani, mert te igazából előttem voltál, amikor, vagy nem tudom, hogy számolja. Peti, te vagy 11. Aha. Hát de addigra már a safety car bejön. Gasly felökle, nem ökle fel, jó van. Safety car in this lap, mi a fasz? Hát akkor ezt beszoktam, gyerekek. Hát ez ennyi. Ezt hogy? Na még itt sincs mindenki, miért? És Magnussen megállt. Hallod? Magnussen megállt az út közepén. Azt szokták, igen, a rohadékok, basszus. Elharagudj, ezt a baromság. Magnussen is le van maradva. Én még talán felérek rátok. Gyerekek, ja. Már megint működik a bug. Úgy megyek emellett, hogy nem ad büntit. De Levi, itt vagyunk, he? Hol vagy? De figyelj, most elbaszod nekem az újraindítás, haver. Ez az, felértem. Felértem. Mi a szart történik itt? Ó, elég hideg itt a történet. Elég. Elfelejtettem melegíteni. Előtte még mindenki megállt. Sorry. De nem a Levi miatt. De igen, miattam. Hát de úgy, hogy 5 másodperccel le van maradva ez a boly. Itt mit csinálnak? Nem értem. Á, nem bírok menni. Vörös a szár. Jó, haladj már! Ezek a kubicákkal már tényleg már heróton van. Oly, jó van, kicsit fettelben lebontottam a lebontani valókat. Nem bírom megelőzni ezt a rohadt kubicát. Nekem Russell van itt, megelőzni, basszus. Faszom, ki van. Miattam, ne akkor. Megállt. Nekem kékzászóznak. Gyorsabb vagyok tőlük. Megvagytok, srácok, ez az. Menjetek már gyorsabban, hát nem hiszem el. Miattatok fogom büntit kapni, hogyha nem mentek. Nem tudom megelőzni Kubicát, gyerekek, egyszerűen. Sorry. Top, jó, azt néztem be nagyon. Na, kurva Russellt ki kellett kerülnem, és ezért kaptam 3 másodpercet. Az is én voltam. Mindegy, én belevágom a falba. 5 másodperc ignoring blue flag, hagyjál már tökönbe. Gyorsan vagyok tőletek. Ennyit a világbajnok ízéről, szárnyalásról. Jó, már nekünk se lesz sok pontunk, úgyhogy ne aggódj. Igen, még annyi se. Kvyat majdnem megállt itt a kanyarba. Persze, hogy a szarba jelvagyjuk, te jó Isten! Hát engem meg az AI lökött ki, úgyhogy... Bassza kurva, Fettel! Mi a fasz? Mi volt ez? Hallod, hogy kirakott?
Simán nekem jött. Mi az élet volt ez? Szia, Peti! Mi volt ez? Gábor, ugyanazt csinálta velem, Gászló. Láttam. Ugyanazt csinálta velem, neki a hely belül. Hát hagytam neki egy rakat helyet. Ugyanazt csinálta, Gászló. Ugyanez volt nekem izében. Amikor Ausztráliában csak az egyik Force India, amikor egyenesen ment tovább körülbelül. Úgy érted, Racing Point. Ó, ezt sose fogom megszokni, de az igen. Peti, neked off? Hát sárga a szárnyam. Nem tudom, mennyire off. Amíg van előttem Williams, ma nincs előttem Williams. Hát akkor mi? Nincs, minek hív magadtam ma. Hát meg kell próbálni. Én meg itt vagyok Gábor mögött. Azt a rohadt, mi volt ez, Fettel? Remélem kap valami büntit. Tuti nem. Örülnék neki. Engem Gasly háromszor rakott ki, Kubica meg vagy kétszer. Mi még megbüntethetjük őket amúgy, bakker. Hát én csinálom a tabellát. FIA összeül. Ennyi FIA gyűlés. De amúgy kajak ez mi volt, basszus? Hát... Nekem rakhattok egy futamos eltiltást nyugodtan. De komolyan szabályosan kilökte Petit, mint ha izé volt. Akkor Magnussent is el kell tiltani, kész. Ő is direkt kilökött. Előlem. Mi? Grippevel? Ja, 41. Hát ez benne van. Monakóra nem hívjuk meg őket. Én itt rohadt türelmetlen leszek ebbe az egyenesbe. Így nem. Viszont gyerekek, nekem kinéz egy dobogó, nagyon utáni fogtok. Az igen. Ja, igen. Itt jó, van előttem jön. Mindenki. Tani! Leszarom már ezeket. Oh. Élsz? Meg vagyok, figyelek rád. Förd az utat, jövök. Felbasznak már ezek. Azt a kurva, Levi! Jézusom! Infartusnak is megérdemli. Jézusom, Dani, mi van ott? Sorry, Peti. Nekem úgy tesznek ki, mint a picsa. Hogy vagy gyorsabb? Jobb volt. Én azt nem értem, hogy enyém még mindig a leggyorsabb kör. Hát már itt nem bírunk menni, senki nem bír menni. Most futottad meg a leggyorsabbat. A szívinfarktus közepette. Hát... Azért maradjunk annyiba, hogy kicsit megijedtem. Lehet fölment a lázam is, már megmérem. Vigyáztam rád, direkt ne találjalak el. Fettet megtaláltad azért szépen, kitörhetett volna a kereke. Hát valami olyasmi volt a cél. A büntető hadjárat? Uh-huh. Az egy 18%-on van az ERS. Gászlit most már mindjárt kipakolom. Leclerc most már tényleg. Olyan vonat van itt előttem, azt a kurva. Albon kirakott. Bottas, Hamilton, Fettel. Előtte Grosjean. Bottas előtt. Sárga zászló, mi a szar? Székfej. Hallod? Úgy kilöktem mögötted Leclerc-et, már faszom ki volt ezzel. Ó, Kviat, hogy visszalaggolt? Aztán meg Oscar lett, de mégse. Ez hogy? Mi? Ú, Fettel, hogyan az egyenesben, te jó Isten! Hát, fasza. Na nézzük, mennyi büntit kaptam. A Monakóba se lesz semmi. 5-5 engedett letölteni, pedig volt vagy 13. De miért sárgát raktál föl? Aj. Nem mindegy, Levi, utolsó körben vagyunk. Nem mindegy. Te mit szeretnél? Egy gyorsabb kört akartam, de most már mindegy. De hogy, hát figyelj. Ebben a körben vége a futamnak. Akkor pit limiterrel végig megyek. Meg egy vonalátvágás. Majdnem belevágtam a falba. Úristen, elindult a hátulja. Lesz a dobogó? Hát nem. A 6. vagyok. Hát én 12. És nem is fogok följebb jönni, csak ahogy bekamikázok egyet. Kamikaze! Nem lett jó! Kamikaze! DSQ! 3 second! Kicsába!
Akkor most már elmegyek a régi úton, csá! Ten seconds, ez az! Illegal overtakes! Lila utolsó szektor, gyerekek! Lila utolsó szektor! 16. Teljesen jó. Én egy kaptam egy DSQ-t. Elmennek a francba ezzel a kilögdösés díjvel komolyan. Ez most undorító volt. Az első körben megszívtuk, amit csak lehet, és utána a safety car után, amit leműveltek, ezt a penyert. Igen. Ezt a penyert. Az igen. Na jó, srácok, hát soha rosszabb nagy díjat. Hát ennél hát csak jobb volt. Mert ennél nehéz rosszabb. Gábor negyedik. Hát akkor most egy pár pont. 23 bünti. Negyedik? Hogy lettem negyedik? 23 bünti. Nekem DSQ, az mennyivel jobb. Na Bottas meg Hamilton 5 másodpercet kaptam. Hogy lettél negyedik? De hogy vertél Grosjeanra másfél másodpercet? Nem tudom. Gábor úgy jött be ötödiknek, mint a picsa, Grosjean mögött. Negyedik lettél.